Mikor és honnan jött ez az ötlet, hogy fogyatékkal élő művészeknek közös rendezvényt szerveztek, ugye a fogyatékkal élő művészek és a nem fogyatékkal élő művészek? Ezt tavaly szeptemberben pattant ki a fejemről, mert volt egy beszélgetésem valakivel, és akkor úgy gondoltuk, hogy valamit tenni kellene a fogyatékos emberekért. Aztán a Lajkó Szandi barátommal megbeszéltem egy találkozót, és akkor gondoltam, vágunk bele, ő egyből mellé állt ennek a dolognak, ugye a fellépők világában ő van otthon. Aztán beszéltünk a Nemec Mariannal, aki a Természetművészeti Központnak a vezetője, és akkor így hárman nekiláttunk ennek a dolognak. És kinek az ötlete volt, hogy Egy hídon szállunk címet viselje a kezdeményezés? Hát, ha erre én emlékeznék ki, hárman leültünk ötletelni, és így valahogy ezt kihoztuk. Miért tartjátok fontosnak azt, hogy az emberek fokozott figyelmet szenteljenek a fogyatékkal élő művészekre? Tulajdonképpen most volt szerencsém megismerni nagyon sok fogyatékkal élő művészt a rendezvény által, és én Danielet már egy kicsit régebb óta ismerem, és azt láttam, hogy egyrészt nagyon nagy élmény nekik az, hogy tényleg nem az van, hogy így sajnálják őket, hanem így végre figyelmet kapnak azért, mert tehetségesek. Tehát ne azért kapjanak figyelmet, mert mondjuk kerekesszékes vagy néma, hanem tehát, hogy tényleg olyan dolog, ami nem hétköznapi, hogy esetleg látássérült. Egyébként arra Vész is fellépő és látássérült Csajsz is nagyon jól énekel. Tehát, hogy tényleg nagyon vegyes a repertoár, és szerintem fontos az, hogy ne sajnáljuk őket, hanem igenis nézzük meg, mivel tehetségesek ők is, tehát ez több mint. Érzitek úgy, hogy a fogyatékkal élő művészeknek sokkal nehezebb érvényesülni ebben a világban? Hát, hogyha már csak nem a művészekről beszélünk, hanem egy fogyatékos emberről, sokszor a négy fal közül sem jutnak ki, tehát nagyon nehéz az ő világuk egy világban. Ezért, és akkor mondom, a művészek világban meg még nehezebb, ez fokozottan, és akkor valamit tenni kell. És ugye a közösségi oldalakon már tudattátok azt, hogy van lehetőség támogatni őket, és a rendezvény után erre miféle mód van? Van egy alapítvány, az És mégis élni alapítvány, az ő számlájukra, hogyha Egy hídon szállunk címmel, illetve hogyha éppen a művésznek címzett adományt juttatnak be, egyébként fel van tüntetve a Facebook oldalunkon, akkor oda lehet igazából adományozni. De nem feltétlenül csak pénzt várunk, vagy várnak a művészek, hanem hogyha bármilyen a munkásságukat elősegíti és a pályájukhoz hozzáad, és azzal támogatják őket, akkor ez csodás. Milyen említettétek, hogy rendszerré szeretnétek tenni a kezdeményezést. A következőről vannak már tervek? Terveink úgy időpontra, ugye akkor még nincsenek, de terveink szerint itt egy évben minimum 2 rendezvényt szeretnénk, illetve amilyen az élet a legnagyobb rendező, vannak itt Tolna megyéből is ismerőseim, és akkor mondta a hölgy, hogy mi lenne a szexárat is csinálni. Tehát lehet, hogy csinálunk egy roadshow-t. Így van. Remek, köszönjük szépen! Én köszönöm szépen a lehetőséget! Köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Szívünk együtt dobban, oly kezdet lángra lobban, a csillagok is fényesebben égnek.
Szállás